Üdvözlök mindenkit! Ez itt az üzleti magyar nyelv videósorozat második része. A témánk a vállalatnál. Ebben a leckében végignézzük, hogy kik azok a munkaadók és munkavállalók, megnézzük röviden egy vállalat szervezeti felépítését, és a lecke végén egy rövid tesztet is találunk. A következőkben a munkaerőpiac néhány szereplőjét nézzük meg. A következő kifejezések általában párban fordulnak elő. Munkaadók és munkavállalók. A munkaadók adják a munkát, a munkavállalók pedig azok, akik ezt a munkát elvállalják. Tulajdonosok, alkalmazottak. A tulajdonosok a cégnek vagy vállalatnak a tulajdonosai, az alkalmazottak pedig azok, akiket ezek a tulajdonosok alkalmaztak, mint munkavállalókat a cégnél. Vezetők vagy főnökök és beosztottak. A vezetők irányítják a beosztottak munkáját. Természetesen a legfelső vezetők kivételével lehet valaki egyszerre vezető és beosztott is. Egy középvezető a beosztottai szemében vezető, a főnökei szemében viszont beosztott. Az utolsó kategória, amit megnézünk, megbízók vagy fővállalkozók és megbízottak vagy alvállalkozók. A nagyobb léptékű munkáknál egy cég alkalmaz alvállalkozókat is. Ebben az esetben általában megbízási szerződést kötnek, amiről majd egy másik videóban lesz szó. Mi a különbség az alkalmazás és a megbízás között? Az, hogy a megbízás mindig valamilyen konkrét feladat, valamilyen projektfeladat elvégzésére szól, míg az alkalmazotti lét általában hosszabb időre szól, és a feladat, amivel az alkalmazottakat megbízzák, folyamatosan változik az idők során. Ahogy már beszéltünk róla, a munkaadók és munkavállalók, illetve a tulajdonosok és az alkalmazottak csoportjai nem válnak el élesen. Egy kisebb cégnél a tulajdonos lehet egyben alkalmazottja is a cégnek, a munkaadók lehetnek tulajdonosok vagy egyszerű vezetők a cégnél, és előfordul az is, hogy a tulajdonos maga is munkavállaló, akár a saját cégében, akár alvállalkozóként valamilyen másik cégnél. Nézzük meg azt, hogy mik a legfontosabb osztályok egy nagyobb vállalatnál. A személyzeti osztály feladata a munkaerőfelvétel, ez gyakran párosul toborzással, amikor több munkavállalót is fölvesznek a céghez, és ha nincsen másik osztály erre a feladatra, akkor ők foglalkoznak a munkavédelemmel és a munkavállalók továbbképzésével is. A pénzügyi osztály feladata a pénzügyi tervezés, a cég költségvetésének az elkészítése, egyúttal a pénzügyi ellenőrzés is, és a munka elvégzéséhez szükséges anyagi erőforrások biztosítása, ez lehet akár hitelfelvétellel vagy más módon is. Nem feltétlenül a pénzügyi osztály foglalkozik a biztosítási ügyintézéssel. Kisebb cégeknél nincs külön számviteli osztály, ők foglalkoznak ebben az esetben a számlázással, a könyveléssel, vagy más szóval könyvvitellel és a bérszámfejtéssel is. A számlázás a számlák kiállítását jelenti, a könyvelés és a könyvvitel pedig a különböző kimenő és bejövő számláknak a nyilvántartását, a bérszámfejtés pedig a dolgozók fizetésének a könyvelését, kifizetését, illetve az adóknak a megfizetését. A biztosítást nem kötelezően köt egy cég, de vannak olyan feladatok, amelyeknek elvégzéséhez jó, hogyha egy cégnek biztosítása van. A kisebb cégeknél nincsen külön kereskedelmi és PR osztály,
A nagyobb cégeknél természetesen van. A kereskedelmi osztály foglalkozik a marketinggel, tehát a termék eladásának a menedzselésével, a piackutatással, ahol felmérik azt, hogy milyen fajta termékekre van szükség, és mennyire elégedett a piac az ő termékükkel, milyen más konkurens termékek találhatók a piacon. Ők foglalkoznak a logisztikával, vagyis azzal, hogy az árut vagy a gyártáshoz szükséges eszközöket hogyan lehet A pontból B pontba a legegyszerűbben, gyorsabban és könnyebben és olcsóbban elszállítani. Foglalkozhatnak ők a minőségellenőrzéssel, ha erre nincsen külön osztály. Foglalkozhatnak ők a reklamációk kezelésével. Ha van PR osztály, akkor a PR osztály foglalkozik a reklamációk kezelésével, és természetesen a cég imázs kommunikációjával, vagyis a PR-ral. A vállalatok jogi osztályai foglalkoznak a szerződések előkészítésével. Ezek a szerződések lehetnek a dolgozókkal kötött munkaszerződések, más cégekkel kötött alvállalkozói vagy egyéb szerződések. A jogi osztály természetesen a cég jogi képviseletével foglalkozik, adott esetben a szabadalmak és a védjegyek bejelentésével, bejegyeztetésével. Ha a dolgok odáig fajulnak, a jogi osztály is foglalkozik a reklamációk kezelésével, és ha nincsen rá külön osztály, vagy olyan feladatok is vannak a pályázatok során, akkor a jogi osztály is részt vesz a pályázatírásban. A pályázatírás persze általában a tervezési osztályoknak a feladata, ha van külön tervezési osztály. A tervezési osztály természetesen elsősorban a munka megtervezésével, illetve az adott termék megtervezésével foglalkozik. A termelési osztály foglalkozik a gyártással, vagy más szóval termeléssel, és természetesen a termelés irányításával. Ha van külön műszaki osztály, akkor ennek az osztálynak a feladata a munkavédelem biztosítása, illetve a különböző munkaeszközök beszerzése és ellenőrzése. Természetesen az itt felsorolt osztályok és a hozzájuk tartozó feladatok különböző cégek esetében változhatnak. Egy kisebb cégnek, egy családi vállalkozásnak nincsenek külön osztályai, még egy óriás vállalatnál nem csak osztályok, hanem külön igazgatóságok is működnek az adott feladatok megszervezésére. Nézzük a tesztet! Jó napot! Állásinterjúra jöttem. Kis Anna vagyok. Rendben. Az állásinterjú az 5-en lesz. Köszönöm szépen. Nézzük, melyik osztályra kell Kis Annának mennie az állásinterjúra. A. 5. emelet PR osztály. B. 5. emelet jogi osztály. C. 5. emelet személyzeti osztály. D. 5. emelet pénzügyi osztály. Igen, a jó válasz természetesen a C. Az állásinterjúval a személyzeti osztály foglalkozik. Köszönöm szépen a figyelmet, jó tanulást és jó munkát kívánok! Viszontlátásra!